sikeres lesz, félig nem sikeres, te sikeres lesz. Ásvakavics szauza, zsabkeszt, szívek, kacs. Jaj! Azt a neki. A diszkében nem tudok lekeszesse. Úgy póra csinálni. Egy út akarjál, a mi is forrásban van. Már itt újra jön. Cír. Szerintem az így lesz meg. Fos. Azt nem akartam. Kunstól is trükk. Én is később a senkburger. Tudod, csak az látszett. Hol vettem, nem tudom, hol vettem, bátyám vettem, de nem én vettem. Már most másabb lesz ez elején, ami idén voltak, akkor már nem tudom mit mondani. Remélem a videóval tudtam segíteni, tovább is minden jót kívánok. Hello, sziasztok!